tőle előre, rögtön követőt Gabó, Túcsány Gábor, és meg is indul a küzdelem a Köbere baváért. Mészáros László továbbadta Benne Sándornak, aki próbálja keríteni. A jelenlás próbál megindulni, és ez Kartas kizárja, nem sikerül. Csisnyi Tőri Marci veszik el. Remekül működik nála ez a kis ló, mint említettem, nagyon ügyesek együtt. És már megint nem volt be, nem volt érvényes eddig, most már érvényes. Tőri Marci újabb pontot szerez, 5-1-re bővíti a vezetést, nagyon ügyes játékosról beszélünk, illetve nagyon jól együttműködik ezzel a nem túl nagyméretű, de rendkívül ügyes kis lóval. Úgy néz ki, hogy igen, is hogy Marci a kicsi lóval, aki most szerez pontot, 4-1-re bővíti ezt a vezetést. A Lovasbetyár közösség harcosai úgy néz ki, hogy egy jó meccset tudnak zárni. Természetesen az ellenfél ügyességéből semmit sem volna, hiszen a szerencse forgandó, és sok mindenem múlhat egy ilyen mérkőzés kimenetele. A meccsnek úgy látszik egy fordulata, de nincs boxben még, tehát még pontot nem szerzett. Viszont most már gratulálunk neki. 6-1 állás. Az az igazság, hogy ilyen ritkán fordul elő, tehát ehhez olyan dolgoknak kell összejönni, mint amit Ujjac Jandi is próbálja felkapni, nagyon szép mozdulat volt, de sajnos nem sikerült neki. Úgyhogy a földön maradt a játékszer. Mindig Marci viszont ismét megszerzi. Igen, ugye ő egy magas fiatalember, tehát neki nem kell túl mélyre hajolni, a hosszú kezével hamar eléri erről. Hosszabbítás ettől a pillanattól most. Indul a stopper. Szépec akár elég lehet a szépítésre. De természetesen lehet. Újabb pontot szerez Tőri Marci. Köszönjük kedves közönségünk, hogy megtekintették ezeket a mérkőzéseket, hogy szurkoltak. Holnap pedig döntőt játszik a Pusztai Róka játsz válogatotja a Lovasbetyár közösség csapatával.